Sziasztok, én Fruitman 20 vagyok, és ez itt a Sky PvP sorozat 8. rész. 8. rész pontosan. Sky PvP sorozat 8. rész, nem tudom, miért mondtam ilyen sokszor. És most a kedvencembe mentem a vassisakba. Mit akar? Az egy gyerek. Mert szövizni nem fogok vele. Na. Fogadd már el. És megint be van laggolva. Vagy bugolva, amikor nem csinál semmit. Egy kis rövid szünetet fogok tartani, de nem sokat. És már vissza is tértünk. Meg is nézem, hogy megy a videó. Hát persze, hogy megy. Vissza is tértünk, és játszunk is akkor már, hogyha már itt vagyunk. Csomószor csináltam, de mindig laggolt, mint az előbb. Haha! 2 vaskard. És úgy, hogy ilyen furán. Az a tiéd, barátom. És egy ilyen szedbe vagyok, ha már annyira nem jó szed, de ez van. Ott egy noob. A noobokat szeretem nyilkolni. És most már elhatároztam, hogy mindig is a vassisakon fogok maradni. Ha fúj, ha nem. Mindig is a vassisakon fogok maradni. Szóval ezen amin jól vagyok. Jó vagyok. Csak nem tudom, hol kempeljek. Ja, jó. Azt hittem, hogy megint be van laggolva, de nem. És lelögtem a gyereket, tudom, hogy ez ilyen 9-es dolog, de ez van. Nagyon pró vagyok most. Nem is tudom, mi történt velem. Egyszerűen megállt a világ. És nem laggol? És tényleg nem laggol. Háj gyerekek, imádom ezt. Nem laggol. Nem laggol végre. Én várom, hogy jöjjenek a nubok, de nem jönnek. Ez szerintem egy ok, félnek. Én pró vagyok, gyerekek. Nem hiszem el, pró vagyok. Mindenkit megölök. Ezt a gyereket is folyamat ölöm. Lol. Hát igen, ez van. Jó vagyok. Néha néznem kell, hogy hány perces a vidi. Jó. Nem tudom, miért nem látom itt a képnél. Na gyere! Ajaj, na most van baj. De most nagyon nagy van. Ha most ez meg fog ölni engem, most egy kicsi lag van, addig is leállítom. Hát gondoltam, megölt engem. Megölt engem a gyerek. Úgy látszik. Teljesen megölt. És mivel be voltam laggolva. De most már ez nem fog előfordulni, mert itt van a sisak, ez. Ne azért, már csak a gatyakkal is meg lesz a full vasszett. De és remélek a nadrágért. És akkor megint próskodunk, mint az előbb. De ez idegesítő, hogy nem látom, hogy hány idő van, mert akkor egyszer csak így le fog állni a videó. Nagyon nem szeretek. Na jó, megy. Akkor nem tudom, miért nem látom. Hoppá. És folyamat meg kell néznem, hogy mennyi idő van. Gyerekek, nem baj. Ismét lag? Addig is leállítom. Aj.
Itt is vagyok. Bocsánat. A folyamat lagért meg a leállításokért, meg hogy megnézem mennyi az idő. Mert nem tudom, az előbb láttam, hogy mennyi idő van, most meg nem. Majd be fogom állítani majd a 9. résznél. Ami természetesen még mindig itt fog folytatódni, mert nem fogom változtatni, ezt már elmondtam. Nem tudom, miért mondom el mindig ugyanazt sokszor. Értsétek, amit beszélek. Mert nem mindig lehet érteni, és ismét le kell állítanom. Ja nem. Már készültem a leállítás gombra, úgyhogy... De megint ezt csinálja. Jó, most már nem. Most már rendes. Veszek a kezembe egy vaskard. Ez jó. Nem laggol. Megnézem, mennyi az idő. Van még egy 6 perc. Bocsánat, komolyan gyerekek, hogy meg kell nézni. És most mi? És most mi van? Ismét lag, addig is leállítom. Na most már gyerekek, most már látom a időt is. Bocsánat, hogy késlekedtem, de kidobott. Természetesen, hogyha laggol, akkor ezt szokta csinálni. És itt fogunk kempelni. Vagy ne itt kempeljünk? Nem tudom. Valahol pedig kéne. Akkor itt. Itt meg egy zsék van. Ez az megöl... Ez az! És megöltem gyerekek egy full vasszettest. Ez az! Gyerekek, ez mennyire... ez mennyire epikus volt. És azért mondom ezt sokszor, mert hát ez nagyon... Hogy nálad van a full vasszett is. Úristen, ezt beszéltem. Kicselérem, mert ez jó. Enchantú, ezt meg kidobom a nuboknak, mert én nem vagyok olyan, hogy kidobom oda a semmibe, mert vannak olyanok. Én nem vagyok szemét. Láda. Vagy lada, ahogy a barátom mondja. És azért jutalmam pár poti. Ezeket be kéne gyömködni valahova. Úristen, ez kidobálja a jó cuccokat. Hát, ő tudja, nem én. Ezt nem hiszem el, ez nem normális. Én mondom, hogy ez nem normális, ez az ember. Ez mi? Kidobálja ember a jó cuccokat. Mindegy, ő tudja. Nézd, úgyse lehet lerakni. Hogy ez a Sky PvP milyen jó. Ezt sokan fogjátok nézni szerintem. Mert ebben pro vagyok. Most per pillanat. Úgy látszik, hogy az vagyok. Nem lehet lerakni, te idióta. És van egy hátralökés 2-es kardom, de várjál, van 2, mert itt van az egyik, és van a másik itt. Aha. Ez jó. Kardocska. Szerintem én most nem akarok meghalni. Ajaj, megint laggol. Addig is egy gyors leállítás lesz. És ez volt a vége a videónak. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok föl. Én Fruitman voltam. Sziasztok! Találkozunk a 9. résznél.